pontot ebből. Again, the beautiful meaning of the word HARIH OM. A HARIH OM gyönyörű jelentése. Hari is one of the name of Vishnu, who is the god of Dharma. Hari Vishnunak az egyik neve, a Dharma istenének a neve. And also is the power of Vishnu to attract, to catch the souls who are losing in the world. Vishnunak az az ereje, ami magához vonzza a lelkeket, akik éppen elhagyó félben vannak, tehát a földet elhagyóban. Meghalók? Igen. Because the world is very attractive. Mert a világ önmagában nagyon magával ragadó. And without knowledge, we ignored the attraction and the beauty of the world coming from Vishnu. Ez annyira magával ragadó, hogy ha a Vishnu erejétre nem számíthatunk, akkor ez a világ magába szippant bennünket. És nem veszük észre a tudás erejét. And this is a big problem. Ez egy nagy probléma. Because if we ignored the beauty of the world coming from Vishnu, immediately we want to ignore Vishnu too. Mert ha nem vesszük észre, ignoráljuk Vishnunak az erejét, akkor az tőle származó tudást is ignoráljuk, nem vesszük észre. And immediately, if we ignored Vishnu, our life don't become very happy with the world. Hogyha nem vesszük észre Vishnunak a tudását, akkor az életünk, a világi életünk sem lesz jó, boldog. Because the satisfactions of the world, who are part of the energy of Vishnu, they are relative, they are not permanent. Mert a világ attrakciója mulandó, ellentétben a Vishnuival. And this impermanency of the happiness and attractions of the world created in us some tension, some anxiety, very insatisfaction. A világnak ez az mulandó attrakciója, ez az impermanencia, ez szomorúságot és szenvedést okoz nekünk. Happiness and inconsistency, relativeness, these things who create us in not satisfaction, not feel full. Ez a fajta boldogság, ez igazából nem telít el bennünket, nem a teljességérzetet. But if we include in our happiness from the world Vishnu consciousness, the thing change in our mind. De hogyha ehhez a boldogsághoz hozzáadjuk a Vishnu által adott tudást, akkor minden megváltozik. In the beginning, Vishnu is always permanent because he resides in the dharma of our nature, the dharma in the body, the dharma of the mind, the dharma of the soul. For that Vishnu always is with us. Kezdjük azzal, hogy Vishnu örökkévaló, mert a dharma által a testünk dharmáját, az elménk dharmájában folyamatosan jelen van, és ez az állandóság, ez az, ami megkülönbözteti őt. And if we remember Vishnu always we start to be happy among the difficulties.
És ugye emlékszünk Visnura, akkor megtaláljuk ezt a boldogságot még akkor is, hogyha nehézségekkel állunk szemben. The happiness we get with the world, they are relative, means one day we are happy and the other day we are not happy. In one moment we are happy and another moment we are not happy, because this is the nature of the world, to be relative. A világban szerzett boldogság relatív és múlandó. Egyik nap boldogok vagyunk, másnap nem, mert ez a világ természetéhez tartozik. I want to give you one example. Egy példát mondok erre. One boy is very happy with his mother because his mother sometimes cook for him a nice apple pie. A fiú nagyon boldog az édesanyjával, mert sokszor elkészíti neki a kedvenc almáspitéjét. A nice apple pie. Elkészíti a finom almáspitét. When the boy eats the apple pie of his mother, he is very happy. Amikor a fiú megeszi az almáspitét, nagyon boldog lesz. And that moment, maybe in the beginning, he expressed his gratitude to his mother. Thank you, mother, for cook for me this tasty apple pie. És ebben a boldogságban köszönetet mond az édesanyjának, nagyon köszönöm, hogy ezt a finom almáspitét megsütötted nekem. But when he's eating the apple pie, maybe he forgets the origin of this apple pie is the love of my mother. For that, always with each bite, I want to express my gratitude to my mother. Nyam, thank you, mother. Nyam, thank you, mother. Nyam, nyam, thank you, mother. Miközben lehet, hogy miközben eszi ezt az almáspitét, elfelejti, hogy ennek az almáspitének a forrása az édesanyja szeretete. Valójában minden egyes falatnál köszönetet kellene mondania az édesanyjának ezért a finomságért. But when the apple pie is finished, maybe he start to complain to his mother. Why, mother, don't make me another apple pie now? Amikor megette az almáspitét, akkor lehet, hogy elkezd bosszankodni, vagy kérni az édesanyját, hogy miért nem csinál még egyet. Or maybe he's sad because his mother demanding something to him. And because the mother think, I'm not for cook apple pie only for you. My duty is to educate you, not only cook apple pie. Vagy lehet, hogy az édesanyja kér tőle valamit, mondván, hogy az én feladatom nem csupán az, hogy almáspitét csináljak neked, hanem hogy tanítsalak is. But maybe the boy don't want to learn the knowledge coming from his mother about the life. He only want the tasty apple pie. He only want from his mother the enjoyment. De lehet, hogy ez a fiú nem igazán kíváncsi a tanításokra, csak a finom, élvezetes almáspitére. In this way, we want from God, we demanded from God the enjoyment of this apple pie who is our life. Ugyanígy mi is az Istenektől ezeket az élvezetes almáspitét várjuk. And when we eat, we enjoy the apple pie, we are very happy. And maybe we remember God, we remember Vishnu, or maybe we forget completely because we are full concentrated in the enjoyment. Ugyanígy, amikor az Istentől kapott almáspitét esszük, akkor nagyon boldogok vagyunk, bár az is lehet, hogy elfelejtkezünk a Vishnuról, az Istenről, mert annyira eltelített bennünket az élvezet.
but God is with us for teach us the Dharma and how to know how to live with knowledge for avoid sufferings, unnecessary sufferings, and forget moksha, God freedom. De Isten mindig velünk van, és megtanítja nekünk, hogy hogyan éljünk, hogyan legyünk szabadok, hogyan érjük el a moksát. To learn how to avoid the suffering is the more important immanent dharma we need to learn from God. Hogy hogyan kerüljük el a szenvedést, az az egyik legfontosabb immanens dharma, amit az Istenektől megtanulhatunk. This is very, very important, is the art of living. Ez nagyon fontos, ez az élet művészete. If we don't learn this from the knowledge of God, our life becomes very miserable. Hogyha nem tanuljuk ezt meg az Istentől, akkor az életünk nyomorúságos lesz. If we learn this, when the body start to make us in suffering, give us suffering, we escape from the sufferings. Maybe not from the pain of the body, but we escape from the sufferings. Amikor nyomorúsággal találkozunk, elkezdünk szenvedni, a testünk elkezd szenvedni, akkor lehet, hogy a reakciónk az, hogy ki akarunk lépni ebből a szenvedésből. Because all of you know very well what is Dharma of the mind. The Dharma of the mind is to learn how to be free from sufferings, because the sufferings born in the mind and always live in the mind. Az elmének a dharmája az, alapvető tulajdonsága, hogy meg akar szabadulni a szenvedéstől. Mert az elme az mindig a szenvedésben él, vagy a szenvedésből keresi a kiutat. The pain, who is different from suffering, always is part of the nature, inevitable nature of the body. The dharma of the body is to suffer pain. A fájdalom az különbözik a nyomorúságtól, a szenvedéstől. A fájdalom az a testnek a szenvedése. Tehát a fájdalom az a testé, míg a szenvedés az elméjé. In the different names we have for body in Sanskritam, one of the more clear name who adjectivize and clarify what is body is Deha. Szanszkritul a testet többféleképpen hívjuk, nevezzük. Az egyik szanszkrit neve a testnek a Deha. Deha is the definition of the body who suffer always pain from his own nature, from infections, from bacteria, from virus, from the same excrement the body produces. It's not a happy container. A Deha azt jelenti, nem egy boldog tartály, mert hogy a test természeténél fogva állandóan szenved, vagy a baktériumoktól, vírusoktól, fertőzésektől, mindig történik a testtel valami. I'm sure all of us, we have the enough age for to know very well this true. Body, pain. Szerintem mindenki, aki itt van, már van annyi idős, hogy ismerje azt, hogy a test az egyenlő a fájdalommal. And the pain of the body is a big obstacle to enjoy the energy of God in this life, in this world. A test fájdalma az egy nagy akadály ahhoz, hogy az Isten világát kiélvezhessük. For that, we need to learn the knowledge of God about how to take care of the body. But we never avoid completely the pain of the body.
We need to learn from God the knowledge of how to take care of the body, because we never will be free from the problems and the pain of the body. Meg kell tanulnunk a test fájdalmát, szenvedését kezelni, mert soha nem leszünk ezektől szabadok. This is our knowledge from Ayurveda, from yoga, coming directly from God for help us in to learn how to resolve the problem of the body for not to be an obstacle in conquer of our sufferings. Ez az Ayurveda tudománya, tudása, hogy megtanítson bennünket arra, hogy hogyan kezeljük, hogyan legyünk szabadok a test fájdalmától, szenvedésétől, és így nem lesz az akadálya annak, hogy kiélvezhessük az Isten világát. All for that, in conclusion, what is the energy coming from Vishnu, who is the protector, who make the world attractive and with full of enjoyments? Tehát végezetül hogyan is lehetünk szabadok a Vishnu tudásával, a segítségével, és hogy nem fog bennünket magával rántani a világ, ami tele van élvezetekkel. Vishnu is the energy of God who protects us from any kind of disease, from the body, mind and soul. Vishnu az az isteni erő, ami megvéd bennünket az testi, szellemi betegségektől. From the sufferings from the body, mind and soul. A test, az elme és a lélek szenvedésétől. This energy is named HARIH. Ez az energia, amit úgy hívunk, hogy HARIH. This is the reason we say Hare Krishna, Hare Rama. We invoke the energy of Vishnu in the form of Krishna and Rama. Ezért mondjuk Hare Krishna, Hare Rama, mert Vishnunak az energiáját Krishna és Rama formájában invokáljuk. Because if we are attracted only from the world, and we forget Vishnu, we become slaves of a big mithya, big ignorance. Mert hogyha a világ magával ragad, és elfelejtkezünk Vishnuról, akkor a világ rabjaivá válunk. And this ignorance creates us a lot of frustrations and after a lot of complaints. Ez a tudatlanság, ez frusztrációhoz és panaszkodáshoz vezet. And these complaints make more our mental dharma very weak and very miserable. Ez a panaszkodás az elménk dharmáját még gyengébbé és nyomorúságossá teszi. For that, we invoke the Hare of Rama, mean please you become the source of my happiness, means we want to learn from your grace how to live in this life. Ezért hívjuk, invokáljuk Hare Rámát, hogy a te kegyed segítse az életünket. We need to learn how to live. Meg kell tanulnunk, hogyan éljünk. How to live in the life and enjoy the life, for to know how to die without suffering. We need to learn in the life how to live with enjoyment, from to know how to die without suffering. Meg kell tanulnunk, hogy hogyan éljünk, hogyan élvezzük az életet, hogy amikor eljön a halál pillanata, ne szenvedjünk. This is Rama Dharma. Ez a Rama Dharma. For that, this Rama Dharma coming from his Hare Shakti.
Ez a Rama Dharma a Hare Shaktiból származik. When we invoke the Hare Krishna, the power of Krishna, Amikor a Hare Krishnát mondjuk, Krishna erejét invokáljuk, we ask Krishna, please rescue us from the attractions, enjoyments, and lies of the world. azt kérjük Krishnától, hogy mentsen meg bennünket az attrakciók, a vonzásoktól, Attraction, a hazugságoktól és a szenvedésektől. please rescue me, because now I only eating the apple pie, but I forget you, and I only want to ask you, please give me apple pie, but I need more knowledge from you. Ments meg, mert jól lehet, én most éppen almáspitét eszek, de szeretném, hogyha megmentenél a világ szenvedésétől, vagy a szenvedéstől. When we concentrated the forces of Hare Rama and Hare Krishna, we become Hari. We get Hari. Amikor egyesítjük a Hare Rámát, Hare Krishna erejét, akkor kapjuk meg Harit. Hari is the beauty, the knowledge, and the truth of God. Hari az Istennek a gyönyörűsége és igazsága. Beauty, knowledge, and the truth of God. Gyönyörű, szépsége, tudása és igazsága az Istennek. For that, Hari Om means we want to live in the one consciousness. Tehát amikor azt mondjuk, hogy Hari Om, azt mondjuk, hogy egy tudatban szeretnénk élni. Om means the oneness consciousness. Az Om az az egyesült tudat, vagy az egységes tudatot jelenti. Like in the Bhagavad Gita say, the wise men see Paramatma, the supreme being, in all living beings and in all entities, from the stone to the human being, from the earth to the whole universe. Ahogyan a Bhagavad Gita is mondja, az Om azt mondja, hogy a Paramatma, aki ismeri ezt a tudást, az látja a Paramatmát minden lényben, kezdve az állattól, a kőtől, mindenben az egyet látja. From the stone to the human being. Kezdve a kőtől az emberi lényig. From the earth to the whole cosmos. A földtől a kozmoszig. And when we don't feel no, when we have the consciousness of we are one, we realize what is Om. Amikor tudjuk, tudatában vagyunk ennek az egységnek, akkor realizáljuk, hogy mit is jelent az Om valójában. In the beginning, the first step to feel and to live, much better to say to live one, is to have the sensibility of the sufferings of all living beings. Az első lépés ahhoz, hogy ezt az egységet megérezzük, az úgy kezdődik, hogy más élő lények szenvedésével együtt érzünk. From this sensibility of all the living beings, all the universe live in suffering, we start to know how to learn for how to propagate the Dharma among all living beings. Amikor ezt az egységet megtapasztaljuk és érzékenyé válunk mindenki szenvedésére, akkor tudjuk propagálni igazából a dharmát, és tudunk előrelépni. This is the first Om consciousness.
Ez az első om tudatosság, compassion. az együttérzés. And compassion means now I know why I need to learn Dharma, because my duty is to liberate all living beings from suffering. This is the reason I need to learn the knowledge of HARIH. Ez az om, most már tudom, hogy miért kell megtanulnom ezt a tudást, hogy segítsek másoknak felszabadulni, vagy megszabadulni ettől a szenvedéstől. Ez a HARIH. Because maybe when in front of me is the opportunity to learn, Lehet, hogy előttem ott a lehetőség, hogy tanuljak. maybe I think, okay, I want to learn because I like it to learn some things. Vagy lehet azt mondom, hogy tanulok, mert szeretnék valamit tanulni. From some curiosity, Kíváncsiságból. or because we want moksha, we want freedom. Vagy azért, mert a szabadságot, a moksát keressük. But when we learned what is the real meaning of learning, De amikor megtanuljuk, hogy mi a tanulás valódi jelentése, when we understand what is Om in his first step, amikor megértjük az om első jelentését, első fokú jelentését, immediately we realize why we need to learn. I need to learn many things and very well because I want to preach. I need to preach. It's my duty to preach. rájövök, hogy tanulnom kell. Azért kell tanulnom, hogy ezt továbbadjam, hogy prédikáljak. And my duty is to preach because it's the only way to liberate others from his sufferings. Ez a prédikáció az egyetlen útja, egyetlen módja annak, hogy másokat megsegítsük a szenvedésüktől való megszabadulásban. Why we are here now in satsanga? Miért vagyunk most mi itt egy satsangon? Because we have Om consciousness. Azért, mert om tudatunk van. Because we know, because we learn from our gurus, the necessity to be one. Mert megtanultuk a gurujainktól ennek az egységnek a jelentőségét. And to call all for to be one. És hogy hívjunk másokat is, hogy ennek az egységnek a részesei legyenek. And we need to realize this own consciousness is the reason of the mission starting from our gurus. Rájövünk, hogy ez az om tudat, The reason of our gurus start these missions. Ez az om tudat az oka, kiváltó oka annak, amiért a gurujaink elkezdték ezt a missziót. And this is the reason we continued this mission. És ez az oka annak, hogy folytatjuk. Because if we study and we learn well, we predicated the Dharma and we liberated others from his sufferings. Mert hogyha jól megtanuljuk, jól gyakoroljuk, akkor tudunk másoknak segíteni, hogy megszabaduljanak a szenvedésüktől. Because we teach them how to live in Dharma. Mert megtanítjuk nekik, hogyan éljenek a Dharma szabályai szerint. We teach them how to learn how to enjoy the life and how to know how to die without suffering. Mert megtanítjuk nekik, hogyan éljenek kiélvezve az életet,
majd megérkezve a halálhoz úgy, hogy ne szenvedjenek akkor. The second step of the knowledge of Om Az Om második lépcsős megértése, jelentése, is this one Kevala consciousness ez az egy kévala tudat, of we are one with the Supreme Self. hogy mi egyek vagyunk a felsőbbrendű lénnyel. And I am one with all of you in the Supreme Self. És hogy én egy vagyok veletek ebben a felsőbb lényben. And this realization is only possible in deep meditation. Ez a fajta felismerés, ez csak mély meditációban lehetséges. But we prepared our mind for this consciousness De felkészítjük az elménket erre a tudatosságra, through japa, through service, and the main service is to learn for to teach. Tehát úgy készítjük fel az elménket, hogy csapázunk, szolgálatot teszünk, és a legfőbb szolgálat pedig az, hogy tanulunk, hogy aztán azt továbbadhassuk. Dharma school is like a hospital residential school too. A dharma iskola az nem más, mint egy bentlakásos kórház. Hospital residential school. Bentlakásos dharma kórház. We start like sick persons. We need attendance. We need medicine. Betegként kezdjük, akiknek szüksége van segítségre és gyógyszerre. And maybe because we live in the body and body is full of disease, we need this assistance all of our life. Mivel a testben élünk, és a test az folyamatosan betegségeknek van kitéve, lehet, hogy egész életünk folyamán betegeskedünk. This means we need to receive the service of this school hospital all our life. Lehet, hogy ennek a kórháziskolának a segítségére egész életünkben szükségünk van. But without to be sick, illness person, one day we develop compassion consciousness. Ezáltal, hogy betegeskedünk, beteg emberek vagyunk, lehet, hogy kifejlődik bennünk jobban az együttérzés. And when we develop compassion consciousness, without to be a sick person, we say, I want to learn also how to be a doctor for help others, for to be free from his sufferings. Amikor kifejlesztjük magunkban ezt az együttérzést, és már jobban vagyunk, akkor lehet, hogy azt mondjuk magunknak, hogy szeretnék én is doktorrá válni, hogy másoknak segíthessek. All of us, from Nidhyana to Panchito, Mindenki, Nidhyánától Panchitóig, from Panchito to Chandrika, Panchitótól Chandrikáig, from Nadia, from Meti. Chandrikától Bettig, All of you, mindenki. from Bhagirati to me, Bhagiratitól kezdve hozzám, from me to Guru Gita. tőlem Guru Gitáig. We need to learn with one objective, is to learn well for help others, how to will be free, how they free from sufferings.
Mindennyiunknak a célunk az, hogy tanuljunk, és segítsünk másoknak, hogy hogyan szabaduljanak meg a szenvedéseiktől. We don't need to wait after many years. Nem kell éveket várni erre. From now, Mostantól anything we learn, we need to share. Bármi, amit tanulunk, osszuk meg. It's like the beauty story of Ramanuja. Olyan ez, mint Ramanuja gyönyörű története. The Guru want to test him. A guru le akarta vizsgáztatni, tesztelni. He want to test the compassion level of Ramanuja. Le akarta tesztelni az együttérző szintjét. Ramanuja coming to the school, Vedic school of his acharya and say, please teach me. And the Guru say, okay, I want to teach you if you are a compassionate soul only. Ramanuja ment a mestere iskolájába, és megkérte, hogy tanítsa őt. A mester azt mondta, hogy rendben, tanítalak, de csak akkor, hogyha együttérző vagy. The first lesson, I want to give you the mantra who make you free from suffering, but the main condition is you don't share with anyone, because if you do that, you lose the opportunity to will be free from 100 lives. Az első tanítás az, hogy megtanítom neked azt a mantrát, aminek a segítségével szabad lehetsz. A feltétele ennek a mantra átadásnak az, hogy ezt nem mondhatod el senkinek sem, mert ha megteszed, akkor te 100 életen keresztül nem fogsz tudni felszabadulni. And Ramanuja immediately, don't thinking too much, he go to the village, call the people of all the village and say, coming, because I want to share with you the mantra who liberated all of you from sufferings. Ramanuja egyből a faluba sietett, és összehívta az embereket, mondván, hogy szeretném átadni nektek azt a mantrát, ami felszabadít benneteket. Immediately the Guru know the action of his disciple. A guru egyből megtudta, hogy ez történt. And he come into the center of the village. A falu központjába sietett. And say, people of the village, one mantra don't give you freedom if you don't change your attachment, greed, behaviors. Emberek, egy mantra nem fog nektek felszabadítást adni, hogyha nem változtatjátok meg a ragaszkodásotokat, a viselkedéseteket, behavior, attachment, and greed, and kapcsiság. If you don't eradicate it, krodha, anger, if you don't eradicate it, jealousy, hogyha nem szünteted meg magadban a kródát, a haragot és az irítséget, if you don't eradicate it, ego attachment, hogyha nem szünteted meg az ego által keltett ragaszkodást, you don't get moksha. Nem jutsz el a moksáig. Because all the things attach all of you to the boundaries of the ignorance. Mert mindezek a ragaszkodások csak is a tudatlansághoz fognak hozzákötni. But the mantra help you in transform your mentality. De a mantra segít a mentalitásod átváltoztatásában. And cure your stupid desire of not to be free from bondage. Meggyógyít, hogy ne ragaszkodj tovább,
and help you. Ugye tehát, hogy ezeket a buta ragaszkodásaidat hoz, ne tudja. The mantra help you into cure your mentality of don't want to be free from boundaries. Meggyógyít az ellen, hogy ne akarjál, tehát, hogy ne akarjál szabad lenni. Because when the persons, they are attached by the world, they don't want to be liberated. Amikor az emberek ragaszkodnak a világhoz, nem igazán akarnak szabadok lenni. Because the world is one drug. A világ nem más, mint drog. In the beginning, give you happiness and peace, and after give you suffering and attach you to the suffering. Mert az elején boldogságot és megkönnyebbülést ad, megkönnyít, de aztán pedig ezzel a ragaszkodással csak elnehezít. És a szenvedéshez köt. And this is the reason the world created the illusion. If we enjoy more the world, we will be free from the sufferings of the world, like the drug. If I use more the drugs, I want to be free from the absence of the drugs. Igen, tehát ez az illúzió, hogy ez a kezdeti megkönnyebbülés, amit a világ élvezetei, vagy a világ ad, azt gondoltatja velünk, hogy ha elhagyom ezt a drogot, ezt a kábítószert, akkor nem leszek boldog, felszabadult. The Guru of Ramanuja and Brahms Ramanujan say, you have the real adhikara for learning. Ramanujának a guruja megölelte a tanítványát, és azt mondta, hogy megfelelő az adhikarád ahhoz, a képességet, hogy tanulj. Because the real adhikara is to have compassion. Mert az igazi adhikara az nem más, mint az együttérzés. Real adhikara is when you want to renounce also your freedom for help others of to be free. Az igazi adhikara az, amikor képes vagy lemondani a saját szabadságodról azért, hogy másoknak segíthess. The real qualified disciple is this disciple to renounce to be served by anyone, and he want to become the servant of the servants. Egy tanítványnak az igazi adhikarája ott mutatkozik meg, amikor tehát lemond a szabadságáról, és nem akar más lenni, mint nincsen szolgája, hanem ő maga a szolgának a szolgálója. This is the beautiful meanings of HARIH OM. Ez a gyönyörű jelentése a HARIH OM-nak. We are one. I desired you be attracted by the truth and never cheated by the false things. A HARIH OM azt jelenti, hogy egyek vagyunk, és kívánjuk, hogy vonzódjunk ehhez az igazsághoz, ami segít, hogy a szenvedéstől megszabaduljunk. HARIH OM, I desired you get the one, we are one consciousness, and I decided you will be free from the cheatings of the world. HARIH OM, üdvözöllek téged, mert hogy egyek vagyunk, és kívánom, hogy ez az igazság magával ragadjon, aminek a segítségével a világ szenvedéseitől meg tud szabadulni. HARIH OM, we are one. We are one in the love of Hari. HARIH OM, mi egyek vagyunk a Hari által, vagy Hari felé mutatott szeretetben. HARIH OM, we love together Dharma. HARIH OM, szeretjük egymást a dharmában. It's a beautiful meaning. Gyönyörű jelentés ez. He teaches us what is the truth. They enjoy the world, but with God too included.
Megtanítja nekünk, hogy hogyan élvezzük az életet úgy, hogy abban Isten is jelen van. To love ourselves included God in the definition of ourselves. Megtanítja, hogyan szeressük magunkat, úgy, hogy ebben a szeretetben magunkban szeretjük az Istenit. To love our soul and help our mind and the body for not to be an obstacle in the knowledge of our relationship with God. Szeretjük magunkat, megtanítjuk a testünket, az elménket, hogy hogyan ne szenvedjünk, így elérve For not to be an obstacle of the relationship with God. ne legyünk, így elérve azt, hogy ne legyünk a Istennel való kapcsolatunknak mi magunk az akadályunk. For that today, we want to celebrate it, the Gurupurnima consciousness. De ma ünnepeljük a Gurupurnima tudatosságot. We want to remember we are one in the knowledge of the Guru. Azt ünnepeljük, hogy egyek vagyunk a Guru tudásában. The more simple kirtan, the more simple mantra, Om Guru, Om Guru, Om Guru. We are one in the Guru. Ez egy egyszerű mantra, Om Guru, Om Guru, Om. Egy egyek vagyunk a Guruban. Because if we are one in the Guru, means we are one in the consciousness to remove the darkness with the light of the knowledge. Ha egyek vagyunk a Guruban, akkor az azt jelenti, hogy egyek vagyunk abban a folyamatban, hogy a sötétséget eltávolítjuk. For that, today we celebrated the Shakti who made all of us, we are student devotees of our Guru, made us Gurus too. Hát azt ünnepeljük, hogy a Guru Shaktiya bennünket is Guruvá tett. Because the Guru Shishya Parampara means the Gurus who transform his disciple in Gurus too. A Guru Shishya Parampara ezt jelenti, hogy a Guru a tanítványát szintén Guruvá teszi. For that, Guru is one word who say, we learn for remove the darkness in others. Darkness? In others. And others. Tehát a Guru azt jelenti, hogy eltávolítjuk a sötétséget másokban. Ajnana timirandasya jnana anjana shalakaya. I born in the ignorance, in the darkness, and the Guru apply me the medicine of the knowledge. For that now I'm no more blind. Ez a mantra, Ajnanati Mirandasya, azt jelenti, hogy vakként születtem, de a Guru szemembe csöpögtette a tudás, a látás szemcseppét. And for that we are no more blinded. Ezért nem vagyunk többé vakok. We are not like this very naughty child Többé nem vagyunk rossz gyerekek, who enjoy the cake and forget the mother. aki csak eszi a sütit és elfelejti az anyukáját. In these days, we want to make a seal, a promise to remember every day our Guru. Ezen a napon úgymond lepecsételjük, vagy egy pecsétet teszünk arra, hogy minden nap emlékezni fogok a Gurunkra. Pratha shirasya shuklabje dvinetram dvibhujam gurum prasannam vandanam shantam smaritam namapurvakam vadabhaya krita hastam
smaritam namapurvakam. In all the moments of the day, morning, afternoon, evening. A nap egész során, reggel, napközben és este. I remember my master. Emlékszem a mesteremre. I see him sitting of the white lotus of my head. Látom, hogy a fejem fehér lótuszán ül. I meditated on his two eyes, Meditálok a két szemén, in his two hands, in the mudra of refuge. a keze a oltalmat adó mudrában, And in his favorable disposition, always full of peace. mindig kedvező hozzáállással, békésen létezik. May my Guru bless me with his refuge. Kívánom, hogy a Gurum megáldjon az oltalmával, And teach me the secrets of the Dharma. és hogy megtanítsa nekem a dharma titkait. For that, this is not only the day of the Guru, it's the day of all of us, because we are students of to be Gurus. Tehát ez nem csak a guru ünnepe, hanem mindannyiunk ünnepe, mert mi is azon az úton vagyunk, hogy gurukká váljunk. When we learn about meditation, and immediately we want to share this meditation and we organize a group of meditation, the Guru Tattva, the Guru nature coming to us and possesses us. Amikor megtanulunk egy meditációt, és meg szeretnénk azt osztani másokkal, átadjuk azt másoknak, akkor egyből ez a guru természet, ez bennünk van, feléled. And this Guru Shakti transformed us. Ez a Guru Shakti átformál bennünket. Created new mentality. Egy új mentalitást ad. New cells communication. Egy új sejt kommunikációt hoz létre. One kind of communication, body, mind, soul, never linked in our consciousness before. Olyan test, elme és lélek párbeszéd, ami azelőtt nem létezett. For that there are not one single of you who are out of the grace of the Guru if you learn with the will of teach. Hát itt közületek senki sincs kívül azon a soron, akit a guru kegye ne érne el, hogyha azzal a szándékkal tanultok, hogy azt továbbadjátok. If you are in a square in any country, in one plaza, one place. Okay. Hogyha egy téren vagytok, bármelyik országban, and you are sitting and you ask the person, you want to learn how to meditate it in 1 minute and practice 1 minute meditation, I share with you free. In this simple action, you develop a lot of compassion in you and you start to be free from the bad karmas of many lives. Hát amikor egy téren találod magad, és megkérdezel másokat, hogy megoszthatok veled egy 1 perces meditációt, akkor ebben a pillanatban elkezdesz felszabadulni a múlt élet karmáitól. If you are seated and you ask the person, you suffer in your mind and soul and you don't know how to will be free, I want to share with you the Guru Mula medicine mantra. Sitting with me, I want to share with you, reciting with me, Om Sri Sat Gurave Vajrayangatasaya Namaha. Ha mondjuk ülsz, és megkérdezel valakit, vagy látod rajta, hogy szenved, megkérdezed, hogy szenvedsz, szeretnéd, hogy megmutassam neked a guru gyógyító mantráját, megosszam veled? Ülj le ide mellém, és elrecitálod neki
Om Shri Satgurave Pajarangadasaya Namaha. In the Pajarangata Sastakan, by the grace of Swami Shankaratilaka, he say, now your holy name is repeated in all parts of the world. Ugye a Pajarangadás Astakamban azt mondja Swami Shankaratilaka, ugye ő komponálta azt, hogy a te neved az egész világon hangzódik, hallható. And because Swami Shankaratilaka say, you are the incarnation of love, incarnation of compassion. Mert azt mondja Swami Shankaratilaka, hogy te vagy az együttérzés és a szeretet inkarnációja. You are the incarnation of Hanuman, the great yogi, who are ready to be the servant of the servant. Te vagy Hanumannak, a nagyszerű joginak az inkarnációja, aki készen áll arra, hogy a szolgának a szolgálója legyen. Premavataram Hanumat Swarupam. You are full of love, full of compassion. You are the servant of the servant. Te vagy Hanumannak az inkarnációja, tele vagy együttérzéssel, te vagy a szolgálónak a szolgálója. You are the prince among the doctors. Azt mondja, hogy te vagy a doktorok között a herceg. And you know all the medicines for cure all kind of disease. Te vagy minden orvosságnak a tudója, és azon orvosságnak a tudója, ami minden betegséget meggyógyít. This is the reason. If you are seated and you want to share this medicine with the person, you will be cured, because this is the way to work the hospital of Dharma. You are the sick one. When you help others, the medicine start to working in you. Így néz ki ez a Dharma kórház, hogy te vagy a beteg, de mihelyest segítesz másoknak, ez a gyógyszer, ez rajtad is segít. It's a greatness. Ez ennek a nagysága. It's a great magic thing. Ez egy nagy gyógyszer, nagyszerű gyógyszer. You are free when you help others to be free. Te akkor leszel szabad, hogyha másokat is megszabadítasz. Are so kind to get the Guru Gita. Vegyétek magatokhoz a Guru Gitát. Guru Gita is the book always you need to carry with you. A Guru Gita egy olyan könyv, amit mindig tartsatok magatoknál. And is the book you need to have with you in your home. És kell, hogy legyen egy Guru Gita az otthonokban. We start in the page 5. Ötödik In the page 4. Négyes oldal. We start. Om Sadguru Nath Maharaj ki ke. Om Namah Parvati Pataye. Hara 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 Mahadev. Namo Sutanantaya Sahasramurtaye Sahasrapadakshi Shirudvahave Sahasranamne Purushaya Shaswate Sahasrakotiyu Gadarine Namaha.
Om Namah Shivaya Gurave Satchidanandamurtaye Nisprapanchaya Santaya Niralambaya Tejase Bhajarangadasaya Gurave Sisya Samsara Harine Bhakta Karyaika Dehaya Namaste Chit Sadatmane Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Sahaviryam Karavavahai Tejasvinavaditamastu Ma Vidivishawahai Brahmanandam Paramasukadam Kevalam Jnanam Murtim Dvandvatitam Gagana Sadrisham Tattvamasya Ekam Nityam Vimalam Achalam Sarvadi Sakshi Bhutam Bhavati Triguna Rahitam Gurun Tam Namami Akandamandalakaram Vyaktam Yena Characharam Tatpadam Darshitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Gurur Brahma Gurureva Param Brahma Tasmai Sri Gurave Namaha Ajnanatimidandasya Jnananjanashalakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Sri Dhyanamulam Gururmurti Pujamulam Gururpadam Mantra Mulam Gurur Vakyam Moksha Mulam Guru Kripaha Om Namah Shivaya Gurave Satchidananda Murtaye Nisprapanchaya Shantaya Niralambaya Tejase Bhajarangadasaya Gurave Sisya Samsara Harine Bhakta Karyaika Dehaya Namaste Chit Sadatmane Tilakanandaya Gurave Sisya Samsara Harine Bhakta Karyaika Dehaya Namaste Chit Sadatmane Om Namo Gurubhyo Gurupadukabhyo Nama Parebhyah Parapadukabhyah Acharya Siddheswara Padukabhyo Namo Namah Shri Guru Padukabhyah Aimkar Harinkar Rahasya Yukta Shrimkar Udharta Mahavibhutya Omkaram Pratipadinibhyam Namo Namah Shri Guru Padukabhyam Hotra Agni Havishya Omvadi Sarva Kurti Bhasamanam Yat Brahma Tat Buddha Vitarinibhyam
Namo Namah Shri Guru Padukabhyam Kamadi Sarpavaratjagarudhabhyam Vivekavairagyanidhi Pradabhyam Buddha Pradabhyam Dhritamokshadabhyam Namo Namah Shri Guru Padukabhyam Ananta Samsara Samudratara Nokayatabhyam Stira Bhaktidabhyam Yadyabdi Samasho Sanavadavabhyam Namo Namah Shri Guru Padukabhyam Om Shanti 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 Bhakti Prapanam Karuna Karantam Prema Vataram Hanumaswarupam Vairagyavantam Guru Masmadiyam Viswasya Pujam Shirasa Namami Reva Tataste Tishaye Pavitre Grame Chichote Ruchire Kudire Yovaditastam Bayarangadasam Sradha Mayoham Pranatos Minityam Deshe Videshe Satatam Bhajante Bhakta Ananta Stavarama Punyam Gachantu Sarve Paramam Padamte Urvanti Ye Smaranam Tvadiyam Tvam Jnanadata Chirashanti Vokta Tvam Satyavakta Sumate Chakarta Tvadpadadulim Mamamastageham Dasameto Vahusho Dadami Krodasya Yata tamaka mayukto mohasya Tachatulo Vahamta Tasmadaham Tvam Pranidaya Kayam Chittasya Shuddhye Pranamami Bhuyah Vesayanyata Visayam Parastvam Pranasya Gupta Mahani Yasiddha Sadharma Murte Paramartha Heto Medehi Chayur Balavidya Buddhim Twambhakarache Kanaram Tadoham Tvam Sagarache Kanika Tadoham Tvam Pavakache Shalabhastadoham Chaya Tavaham Nahi Shayotra Nanya Sprihame Daye Mahatmam Satyam Prabhase Paripurna Yogim Samprapya Nishtam Dridama Madatve Gacchami Param Bhavasagaram Om Sri Satguru Paramatmane Namaha. Om Shri Satguru Paramatmane Om Namaha. Sri Satguru Paramatmane Namaha. Om Shri Satguru Paramatmane Om Namaha. Sri Satguru Paramatmane Namaha. Om Shri Satguru Paramatmane Namaha. Om Sri Satgurave Bhajarangada Sahaya Namaha. Om Shri Satgurave
Sri Sadgurave Bhajarangadasaya Namaha. Om Shri Sadgurave Bhajarangadasaya Om Shri Sadgurave Bhajarangadasaya Namaha. Om Shri Sadgurave Bhajarangadasaya Namaha. Om Gum Gurubhyo Namaha. Om Gurubhyo Namaha. Om Namo Bhagavate Shivanandaya. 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 Om Sri Sadgurave Namaha. Om Shri Sadgurave Namaha. Om Shri Gurum, Shri Gurum, Shri Gurum, Shri Gurum. Shri Guru, Shri Guru. Nos volvamos a la página 4, otra vez. Y por favor, yo leo en inglés y ustedes en húngaro. Hail to the true Guru. Az Guru. Om salutation to Parvati's spouse, Hara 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 Mahadev. Om tiszteletteljes hódolatom Párvati hitvesének. Hara, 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 Mahadeva. Salutations to the infinite Lord, who has infinite forms, infinite feet, eyes, head, legs, and arms. Salutation to the eternal being of infinite names, who support millions of cosmic ages. Tiszteletteljes hódolatom ajánlom a végtelen Úrnak, ki végtelen formát ölt, megszámlálhatatlan lábfeje, szeme, feje, lába és keze van. Hódolatom a végtelen számú névvel rendelkező örök személynek, ki milliónyi kozmikus kor fenntartója. Om salutations to the Guru, who is Shiva. His form is being, consciousness, and bliss. He is transcendent, calm, free from all support and luminous. Om tiszteletteljes üdvözlettel köszöntöm a Gurut, aki Shiva, formája lét, tudatosság és boldogság, transzcendens, stabil, fényes és mentes minden támogatástól. Salutation to Sri Bhajarangadasa, Sri Tilakananda, the gurus who rescues his disciples from the cycle of birth and death, who has assumed a body to satisfy the needs of his devotees, and whose nature is consciousness and being. Tiszteletteljes üdvözlettel köszöntöm Sri Bhajarangadasát, Sri Tilakanandát, a Gurut, ki megmenti tanítványait az élet és a halál körforgásától. Testre töltött, hogy eleget tegyen hívei szükségleteinek, s kinek természete lét és tudatosság. Oh, may we, Guru and disciple, be protected together. May we enjoy the fruits of our action together. May we achieve strength together. May our knowledge be full of light. May we never have enmity for one another. Legyünk mi Guru és tanítvány védelmezve együtt. Élvezzük együtt tetteink gyümölcsét. Tegyünk szert erőre együtt. Tudásunk legyen fénnyel teli. Soha ne legyen köztünk ellenségeskedés. Om, peace, peace, peace. Om, béke, béke, béke. I bow to Sadguru, who is the bliss of Brahman and the bestower of the highest joy. He is absolute, he is personified knowledge. He is beyond duality, all-pervasive, like the sky, and the object of the great Upanishadic statement, thou art that. He is one, he is eternal, he is pure, he is steady, he is the witness of all thoughts,
He is beyond all modification of mind and body and free from the three gunas. Tiszteletteljesen meghajlok a Szatguru előtt, aki Brahman derűje, s ki a legmagasztosabb boldogságot hozza. Ő abszolút és a tudás formájában való. A dualitáson túlmutató, mindenen átható, akár az ég volt, és az Upanishadok nagy igazságainak tárgya, te az vagy. Ő egy, örök, tiszta és stabil. Ő minden gondolat megfigyelője. Túlmutat a test és az elme összes módosulásán, és mentes a három gunától. Salutation to the Sri Guru, who has revealed that state which pervades the entire sphere of this universe, who is composed of animated and inanimated objects. Tiszteletteljes és hódolatom ajánlom Ama Sri Gurunak, ki felfedi azt az állapotot, mely áthatol a világegyetem minden szféráján, melyek élő és élettelen tárgyak alkotnak. The Guru is Brahma, the Guru is Vishnu, the Guru is Lord Shiva, the Guru is indeed Parabrahman. Salutation to Sri Guru. A Guru nem más, mint Brahma, a Guru nem más, mint Vishnu, a Guru maga Shiva úr, a Guru valóban Parabrahman. Tisztelettel ajánlom a hódolatomat, tehát a Sri Gurunak. Salutation to Sri Guru, who with the brush of knowledge opened the eyes of one who is blinded by the darkness of ignorance, as the black eyeliner outlines the eyes. Tiszteletteljes hódolatom Ama Sri Gurunak, aki, mint ahogy a fekete szemceruza a szemet kiemeli, a tudás ecsetjével felnyitja a tudatlanság sötétjéből megvakultak szemét. The root of meditation is the Guru's form. The root of the worship is the Guru's feet. The root of a mantra is the Guru's word. The root of liberation is the Guru's grace. A meditáció gyökere a Guru alapja, az imádat alapja a Guru lába, a mantra gyökere a Guru szava, a felszabadulás gyökere a Guru keze. Om salutations to the Guru, who is Shiva. His form is being, consciousness and bliss. He is transcendent, calm, free from all support and luminous. Om, tiszteletteljes üdvözlettel köszöntöm a Gurut, aki Shiva, formája lét, tudatosság és boldogság, transzcendens, stabil, fényes és mentes minden támogatástól. Salutation to Sri Bhajarangadasa, Sri Tilakananda, the Gurus who rescue his disciples from the cycle of birth and death, who has assumed a body to solve the needs of his devotees, and whose nature is consciousness and being. Tiszteletteljes üdvözlettel köszöntöm Sri Bhajarangadasát, Sri Tilakanandát, a Gurut, ki megmenti tanítványait az élet és a halál körforgásától. Testre töltött, hogy eleget tegyen hívei szükségleteinek, s kinek természete lét és tudatosság. Om salutations to the Guru and the Guru's sandals. Salutation to the Supreme Guru and to his Supreme sandals. Salutation to the sandals of the spiritual teacher and the Lord of the Siddhas. Salutation again and again to Sri Guru's sandals. Om, tiszteletteljesen meghajlok a Guru és a Guru szandálja előtt. Tiszteletteljesen meghajlok a legfelsőbb Guru és az ő legfelsőbb szandálja előtt. A sziddhák ura, a spirituális mester szandálja előtt. Újra és újra meghajlok a Sri Guru szandálja előtt. Salutations again and again to Sri Guru's sandals, which are endowed with the mystery of the seed letters Aim and Hirim, and with the great glory of the profound meaning of the seed letter Shrim, and which spawn the secret of Om. Újra és újra meghajlok a Sri Guru szandálja előtt.
Ő az aim és shrim betűmagok rejtőjével megáldott, a shrim betűmag, mely felfedi az om titkát, mély jelentésének nagy dicsőségével. Salutations again and again to Sri Guru Sandals, which impart this knowledge of Brahman, who appear in all forms, such as Agni, the sacred sacrifice, the offering of the priest, and the ritualistic sacrifice itself. Újra és újra meghajlok a Sri Guru Szandája előtt, ki átadja a minden formában, Hotrágni és Hátrágni, az áldozatok szent tüzei, felajánlások, a pap és maga az áldozati rituálé formájában megjelenő Brahman ismeretét. Salutations again and again to Sri Guru Sandal, which act as the Garudas, the mantra against poison to the multitude of serpents of desire, and so on. Which bestow the treasure of discrimination and dispassions, which grant true knowledge and which give immediate liberation. Újra és újra meghajlok a Sri Guru Szandája előtt, ki úgy cselekszik, mint Garuda, a méreg elleni mantra, a vágy meg annyi kígyója előtt, mi a megkülönböztetés és a leválás kincsét adja, és közvetíti az igaz tudást és az azonnali felszabadulást. Salutation again and again to Sri Guru Sandals, which are but with which to across the endless ocean of the world, which bestows steadfast devotion, and which are raining fire to dry the ocean of spiritual immensity. Újra és újra meghajlok a Sri Guru Szandája előtt, mely mint egy csónak a világ végtelen óceánjának átszelését szolgálja, szilárd odaadást ad, az elzselő tűz, mely felszállítja a spirituális érzéketlenség óceánját. Om, peace, peace, peace. Om, béke, béke, béke. I bow my head before my divine master, who is replete with devotion and compassion, who is the embodiment of love and the personification of renunciation, and who is respected and revered by all. Meghajtom a fejem az isteni mesterem előtt, aki teljességében önfeláldozó és együttérző, aki a szeretet megtestesítője és a lemondás megszemélyesítője, aki mindenki tisztel és becsül. I bow reverently before Sri Bhajarangadas Maharaja, who lives in Isanai's hut in Chichote village, which is located on the bank of the holy Narmada River. Tiszteletteljesen meghajlok Sri Bhajarangadas Maharaja előtt, aki egy szép kis kunyhóban él Csicsóta faluban, ami a Szent Narmada folyóban fekszik. O Divine Master, crow of the bodies both in the country and out of it, constantly remember your holy name. All those who meditated on you, no doubt, attain eternal bliss. Ó, Isteni Mester, hívők tömege az országon belül és kívül mind emlékeznek a te szent nevedre. Mindazok, akik meditálnak rajta, kétségkívül örök áldásban részesülnek. You are the giver of wisdom, owner of the eternal peace, exponent of truth, and you bestow prudency. I put repeatedly on my head the dust of your feet. Te vagy a bölcsesség adományozója, az örök béke hordozója, az igazság példaképe és maga a körültekintés. Ismételten a fejemre teszem a lábad korát. You are the conqueror of anger and destroyer of attachment. You have always been free from lust and greed. I bow to you, yearning the purification of my mind. Te vagy az, aki legyőzi a haragot, aki megszabadul a kötelékektől. A szenvedélyektől és a kapcsiságtól te mindig szabad voltál. Meghajlok előtted, suvárogva az elmény megtisztulásáért. You are a prince among doctors and know all the medicine. You are the rescuer of life,
and the most celebrated of all saints, O personified virtue, give me a long life, will, vitality, and intelligence, so that I can serve the cause of spirituality. Te vagy a doktorok hercege, aki ismeri az összes orvosságot. Te vagy az élet megtartója, legünnepeltebb a szentek között. Ó, megtestesült erény, adj nekem hosszú életet, akaratot, életerőt és intelligenciát, hogy spirituális célokat szolgálhassak. If you are the sun, I am a lotus flower. If you are the ocean, I am a drop. If you are the fire, I am a moth. There is no doubt, I am nothing but your shadow. Hogyha te vagy a nap, én egy lótuszvirág vagyok. Ha te vagy az óceán, én egy vízcsepp. Ha te vagy a tűz, én egy éjjeli pillanaty. Semmi kétség, én csupán az árnyékot vagyok. O great saint, O perfect yogi, I tell you sincerely, I have no desire except to cross the ocean of the world with a firm faith in the eternity of the self. Ó, nagyszerű szent, ó, tökéletes jógi, őszintén megvallom neked, nincs más vágyam, mint hogy átszeljem az élet óceánját, a lélek örök mi voltába vetett erős hittel. One minute, quietness and silence. Don't need to do anything except to be quiet and to remain in silence. Jai Sitaram. Oh, thank you very much to coming to Abhinavagupta Ashrama, the dam of the Guru. Köszönöm, hogy eljöttetek Abhinavagupta dámba, a Guru dámjába. Dam means the house, the cave, the abode of the Guru. Dám azt jelenti, hogy lakhely, barlang, ház. The Guru like to live in a cave. A guruk szeretnek barlangba lakni. For that, his Abhinavagupta Ashrama is an ashrama for the students. It's a school, it's a residential school, and at the same time, is the cave of this Guru. Úgyhogy Abhinavagupta dám, az egy ilyen bentlakásos iskola, és a gurunak a lakhelye. Ház. For that, when the Guru live in one place, all his lineage live also in this place.
Amikor a guru egy helyen lakik, akkor az egész guru vonal vele együtt ott lakik. But when the disciple carry the Shakti part of the Guru, his house, the place he lives, is also the cave of the Guru. Amikor a tanítványa magával viszi a guru Shakti pártját, akkor a guru barlang, akkor a guru barlangjában is akkor vele is ott él a guru. For that, your home is also the home of your Guru. Tehát a te otthonod, a guru otthona. This is the reason when the people ask to Swami Tilaka, Ez az oka annak, hogy amikor az emberek megkérdezték Swami Tilakot, you don't want to make your own home? nem akarsz magadnak egy saját helyet, házat építeni? You say, my own home? All the homes of my disciples are my home. Ez a saját házat? A tanítványaim háza az én házam is. I have many homes. Nekem sok házam van, lakhelyem. I live in the heart of my disciples. Én a tanítványaim szívében lakozom. There are no more great home than the cave of the heart of the disciples. Nincsen nagyszerűbb lakhely, mint az odaadó tanítványoknak a szíve. This is the house. This is the house. Ez a ház, And this is the home. és ez az otthon is. The body of the mind of the disciple is the house, is the building. A tanítvány teste és elméje az az építmény, But the heart of the disciple is the home of the Guru. de a tanítvány szíve az az otthona a gurunak. And the house sometimes is in Balaton Lake, sometimes is close to is in Lionfallo, sometimes is in Szentendre. It's not a problem. A ház, ez az építmény, ez néha a Balaton mellett van, vagy Szentendrén, vagy Leányfalun, nincs ezzel probléma. But always the Guru is in the home house of his disciple. De a guru igazi otthona, lakhely, az mindig a tanítvány szíve. For that, the main Guru Dham, the main cave of the Guru house, is the house of all his disciples too. Tehát a gurunak a háza, a Guru Dham, az a tanítványoknak a háza is. It's the common, this house of the disciples. Ez egy közös háza a tanítványoknak. For that, any of you give one house to the Guru. House is house. It's home in Hungarian. Tehát bárki lehet a guru háza. For that, I have many residencies. Úgyhogy nekem sok lakhelyem van, sok rezidenciám van. But you have one common residency in Lionfallo. De van egy közös házatok, rezidenciátok Leányfalun. And we celebrated this nice satsangha today. Amikor együtt ünnepeltük ezt a szép satsangát ma, If you want to say something or want to ask me something, I am ready to listen. ha szeretnétek valamit mondani, vagy kérdezni, akkor készen állok, hallgatok. Nincs sok kérdés? Vagy csak egyáltalán mondani valamit? Köszönjük, jó volt, mert nagyon szép volt. Most mondtam el. Thank you so much. Thank you so much, Guruji, that you were talking about the meaning of HARIH, because I use this word, but I never know the meaning of this word. So thank you so much for this knowledge.
Köszönöm szépen Gurudevának, hogy HARIH-nak a jelentéséről beszélt, mert használtam ezt a szót, de sose igazán tudtam megnyitani. I learn under the grace of Swami Tilak, and I study with a lot of effort because I want to follow the duty of him. He get under the grace of an order of his guru, and Bajranga Das say, Tilak, go to the world and share the medicine of the freedom. For that, under his guidance, I learned. But I learned with a lot of effort and dedication because I realized the way to follow him, to follow his duty, and because now he's not with us, is through the knowledge. If I do the same service of him, he lives inside of me. And under this possibility, I try to put the Tilak's grade to start to live in the heart of all of you. Hát, hogy ezt a tudást, ezt erőfeszítéssel tanultam meg, vagy tettem magamévá, azzal az erőfeszítéssel, hogy szerettem volna a mesteremnek a lábnyomát követni, az ő munkáját folytatni. Mert rájöttem, hogy mivel ő már nincs közöttünk, ezért úgy tudom őt magamban hordozni, vagy bennem éltetni, hogyha azt teszem, amit ő tett. Vagyis tanulok, és tanítok, a tudást szolgálom. This is the beautiful concept of Tilakanuga and Tilakaduta. Ez a gyönyörű fogalom, a Tilakanuga és a Tilakaduta. Tilakanuga is to be part of the same family of who have to carry the mark of Hanuman, the mark of the servant of the servant. Tilakanuga azt jelenti, hogy annak a családnak a részesei vagyunk, ahhoz a családhoz tartozunk, akik a tilakot a homlokukon hordják, vagyis Hanumánként szolgálják a szolgálót. To be the servant of the servant. Ő a szolgáló szolgálója. And Tilakadutta mean to be the ambassadors of Guru Tilak. Tilakaduta pedig azt jelenti, hogy Tilaknak a nagykövete. Means to represent Tilak in all part of the world with all kind of the people and introduce the Tilak grace and Bajranga Das grace and Vedic Dharma too. Vagyis Tilaknak a nagykövete őt reprezentálja a világ minden részén, magával viszi a Tilak tudását és a kegyét. Be ambassador of Tilak, Gurudev and Bajranga Das. Gurudev is a great, great, great blessing. Nagykövetnek lenni Tilaknak és Bajranga Dasnak. Mert ha nagykövetei vagyunk neki, az egy nagyon nagy kegy és áldás. And through them, share with the persons the Dharma, the eternal Dharma, Sanatana Dharma. Rajtuk, az ő segítségükkel megoszthatjuk a dharmát másokkal. For that is a great honor to be Sutas and Dutas, family and ambassadors. Nagy megtiszteltetés az, hogyha szuták és duták vagyunk, vagyis családtagok és nagykövetek. Hogy lehet valaki hiteles tanító, amikor nem is képes rá, hogy a tanításoknak megfelelően 100%-osan éljen, hogy
hogy van ehhez joga egy olyan embernek, hogy tanítson, aki nem is képes 100%-ban követni ezeket a tanításokat? Pranam Gurudeva, my question is how one can be trustworthy, or how can someone teach legally these teachings if he or herself cannot live up to these teachings? ¿Lo digo en español? Sí, es un poco complicadillo. ¿Cómo puede alguien enseñar estas enseñanzas si uno mismo no puede vivirlos? ¿Cómo puede ser cómo puede ser creíble? ¿Cómo tiene credibilidad? Because there are two things. One is your own energy who impulses the teachings you want to share. Another is when you want to share the Shakti, the energy, the grace of your Guru, who they are the real impulses of this knowledge. Hát, hogy itt két dologról van szó. Az egyik az, amikor te magad éled meg ezeket a tanításokat, és a másik, amikor te vagy az impulzus, vagy akin keresztül megy ez a guruság, ez a guru tudás. The ambassador is not the king. A nagykövet az nem a király. The ambassador don't request the people, the persons to be his followers. A nagykövet soha kéri, hogy az emberek az ő követői legyenek. Ambassador represent the king. A nagykövet a királyt képviseli. On the way we transmit others the teachings we learn from our Guru. In these teachings, the Guru Shakti is itself, independent of we are good example of not. Amikor átadjuk ezt a tudást, ez a Guru Shakti, az áthalad rajtunk, függetlenül attól, hogy mi ezzel mit kezdünk. Tehát mi csak egy átvezető vagyunk. Because the teachings of the Dharma or Guru have the power itself. Mert a tanítás magában hordozza az erőt. The knowledge create the tantra. A tudás hozza létre a tantrát. Means the knowledge create the liberation of the mind. Vagyis a tudás hozza létre az elme szabadságát. Maybe the doctor who recommended me these pills, she is affected by the same disease of me. Lehet, hogy az a doktor, aki felírta neked ezt a gyógyszert, lehet ugyanattól a betegségtől szenved, mint te. Or maybe the doctor, he don't take the pills. Maybe the doctor don't have enough good life to get good results with these pills. Lehet, hogy az orvos maga nem veszi be ezt a gyógyszert, amit neked ajánlott, mert nincs elég jó élete ahhoz, hogy ezt megtehesse. But the pills itself have the medicine who cure me. De a gyógyszer maga a gyógyír, ami meggyógyít. If I want to follow all the instructions and I accommodated my life to a better life, these pills react in me in a glorious way and cure me from my disease, but maybe not for the doctor, not to the doctor. Lehet, hogyha én beveszem a gyógyszert, amit az orvos felírt, akkor ez segít nekem, és az életemet jobbá teszi, de ez a gyógyszer nem biztos, hogy az orvost is meggyógyítja. But when the doctor dedicated his time and knowledge to rescue me from my sickness, De az, amikor az orvos időt és energiát szentel arra, hogy megszabadítson a sötétségtől engem, maybe he don't rectify many things in his wrongly life.
Lehet, hogy ő nem tudja ki a hibáit, amivel ő rendelkezik, vagy az életében szembe kell mennie. But they are in parallel one extra blessings. De ezzel párhuzamosan ő azért kap áldást. One first blessing is the result of our sadhana. Is coming from the application of the knowledge in our daily life. Az egyik ilyen folyónak én One is the sadhana shakti, is the blessings coming from our sadhana who rectify our sickness and modify ourselves. Tehát az egyik, ez a szadanának a saktia, ami kiigazítja és helyreteszi a hibákat. And another is the shakti coming from our service, seva shakti. A másik pedig az a sakti, ami a szolgálatunkból adódik. This seva shakti give us kripa. Ez a széva sakti, ez kripát ad nekünk. Give us guru kripa, deva kripa. Guru kripát és deva kripát. Krishna teaches this very simple, very clear way in the Bhagavad Gita. Krishna ezt nagyon egyszerűen mondja a Bhagavad Gitában. If you don't have capacity to meditate in enlightenment, to control your mind and emotions, you are not good bhakta, you are not good devotee. If you're dedicated to serve me, to do seva, you receive my grace. Mondja, ha nincs elég képességed arra, hogy meditálj, vagy rectify your mind, control your mind and emotions. És helyre tett az érzelmeidet, a gondolataidat, akkor szolgálj engem. A szolgálattal előrébb jutsz. Through karma yoga, you get the Guru Kripa and Deva Kripa. A karma jogával Guru Kripát és Deva Kripát kapsz. And one of the form of the karma yoga is when you share with others the knowledge of your Guru. Karma jogának az egyik formája az, amikor megosztod másokkal a tudást, Guru tudását. And like this, the sentence say is the knowledge of your Guru, not your knowledge. Mert ahogy a mondat is, vagy a mondás is azt tartja, hogy ez nem a te tudásod, hanem a Guru tudása, te csak átadod. Full recharge with the Guru Shakti and all the Guru Shishya Parampara Shakti. Maybe not your Shakti. Tele van a Guru Shaktival és a Guru vonalnak a Shaktiával, nem a te Shaktiddal. For that, there are no problems. Tehát nincs ezzel semmi probléma. You are sincere to share the medicine of your Guru. Also, if you are not good follower, you get blessings. And these blessings blessed you in your life, in when you need, in the future and in the present. Tehát még ha nem is vagy jó követője ezeknek a tanításoknak, de ahogy megosztod ezt a tudást, úgy olyan áldást kapsz, ami majd segít neked ezen az úton járni. But you remember, De we teach, we share the knowledge of our gurus. We never say our knowledge is the knowledge of the Vedas and the knowledge of our gurus. De emlékezz, hogy soha nem a saját tudásunkat osztjuk meg, hanem a guru és a védák tudását. Thank you. Thank you, Gurudev. Köszönöm. Lehet még kérdezni? Can she ask another one? Yes, please. Thank you, Gurudev. Kérdezni, hogy minél idősebb egy gyermek, annál több olyan helyzet adódik az életében,
ami sokkolóan tud hatni, és nagyon féltem őt, és ettől pánikba tudok esni bizonyos szituációkból, amik érik őt, és hogy ezt hogyan tudom megtanulni kezelni, hogy mégis azért szeretettel ráneveljem arra, hogy mi a jó és mi a nem jó. During the education or the upbringing of the child, she can be exposed to some shocking happenings, and sometimes I'm afraid that I don't know how to teach her what is good and what is bad, and sometimes I get anxiety attack. And how to manage this situation? To know what is good and bad, what is right and unright, what is convenient or not, is a hard task. Az, hogy tudjuk, hogy mi a jó, mi a rossz, mi az, ami megfelelő egy helyzetben, vagy nem megfelelő, ez elég nehéz eldönteni. And don't be worried if sometimes you don't know how to teach the proper teachings to your daughter. Ne félj ettől, vagy ne ijedj meg, hogyha nem tudod, hogy hogyan tanítsd ezt meg, vagy hogyan döntsd el, és hogyan tanítsd meg ezt a gyerekednek. Because this was in our tradition the huge task of all the rishis and siddhas. Mert minden rishi és siddha ezzel kellett, hogy szembenézze. This was the huge task of Arjuna too. Ez volt Arjunának is a nagy feladata. For that, you need to be sincere in the way you teach and you share the knowledge to your daughter. Hogy légy őszinte azzal, ahogyan megosztod a tudásodat a lányoddal. Also, if you make mistakes, but you try to rectify when you get knowledge, you are in mistakes. Még akkor is, hogyha hibát követsz el, amikor rájössz arra, akkor próbáld ezt kijavítani. And try to show one kind of calm without anxiety personality to your children. És próbálj egy nyugodt személyiséget mutatni a gyereked előtt, ne pedig egy izgatott, ideges Because the children receive a lot of information about what is good and bad from many sides. A gyerekek nagyon sok információt kapnak sokféle irányból, hogy mi a jó, mi a rossz. And also, if you insist to teach to her, this is right, maybe the society, friends, colleagues, school, teach another thing completely opposite. Lehet, hogy te azt mondod, hogy ez a jó dolog, de iskolából, barátoktól, társadalomból más információt kap, hogy az lenne a jó. But never anyone teach her how to be in calm and without anxiety in one very, very wandering world. De senki nem tudja neki azt megtanítani, hogy rajtad kívül, hogy hogyan maradjon nyugodt mindenféle környezetben vagy szituációban. And this teaching to receive in silence through your vibrations made one inner mentality inside of her she never forget. Ez egy olyan tanítás részedről felé, amit szavak nélkül tanítasz. Tehát az, hogy látja, hogy te hogy viselkedsz ezekben a helyzetekben, és ezeket a rezgéseket átveszik, megtanulja át. Your main duty and possibility is to refile your home with sattva guna vibration. A legfontosabb az, hogy az otthonodat sattva rezgésekkel telítsd meg. Through your daily puja, with your mantras, with your meditation, with your healthy food.
a mantrákkal, a napi pudzsákkal, az egészséges étkezéssel, meditációval. And if you do all the things what nitya karmas mean, the non-stop activities never stop. Puja, mantra, meditation, sattvic food, they are nitya karmas. Never stop to do this. Ezek az úgynevezett nitya karmák, vagyis nem megállítható cselekvések, ezek folyamatosak. Az étkezés, az ima, a meditáció, a pudzsák. In this moment, you get the consciousness, I do this for me, but maybe if you do for you, your willpower may be failing. But if you have the consciousness, I want to do this for the blessings of my child, immediately, maybe you get enough willpower that if you want to do for you. Lehet, hogy nem lesz elég akaraterőd, hogyha ezeket a dolgokat csak magad miatt csinálnád, de ha azt mondod, hogy én ezt azért teszem, hogy neki segítsek, vagy neki jobb legyen, akkor mindjárt több akaraterőt találsz magadban. And this is the strength, an incredible blessing of yajna, the sacrifice. Ez az úgynevezett jaknyának, vagyis az áldozathozatalnak az igazi ereje. When we are ready to do things for others, we don't have the enough willpower to do for ourselves. Sokkal több erőnk van, például áldozatot hozni más iránt, mintha csak magunkért tennénk. Because also the egoist and criminal people, the more egoist and criminal people, if they have love for one person, his family, he know how to open the door of compassion. Még a legnagyobb bűnözők is, hogyha szeretettel vannak valaki felé, például a családjukban, bárki felé, egyből tudják, hogyan nyissák meg az együttérzés kapuját a szívükben. And for that, if he do the best for his family, he gets blessings. Otherwise, from his criminal acts and egoist mentality, he never get any blessing. És ezáltal az együttérzésből fakadó áldozathozatallal olyan áldásra tesz szert, amit egyébként nem kapna meg, mert csak az egoista, meg a bűnöző csak magáért cselekedne egyébként. It's the same reason I say, why you study, why you do sadhana? For me, I am very weak. I have very weak willpower. But if you realize, I want to learn because I want to cooperate with my guru in his mission. I want to learn because I want to teach others, to share with others the knowledge. Maybe you do, and you learn more than only for yourself. Ugyanezt történik akkor, amikor tanulásra készülsz, vagy készíted magad. Lehet, hogy csak magad miatt tanulnál, akkor azt mondanád, hogy gyenge vagyok, nem jutsz addig, mint hogyha azt mondanád, hogy szeretnék együttműködni a guru missziójával, épp ezért azért tanulok, hogy másoknak segíthessek. Biztos, hogy többre jutsz. It's an example of let's see, no? Sorry if I don't pronounce very well his name, because his name is similar to lassi, which is a very tasty drink. Lassi. Ez olyan, mint a Laci esete, elnézést, ha nem jól ejtem ki a nevét, nagyon hasonlít a lassi. It's like lassi is, when I watch lassi, immediately mango lassi coming to my mind. Very tasty, sweet lassi. Lacira néz, és egyből a mangó lasszi jut eszébe. Egészségedre. Maybe he's involved in many worries. Lehet, hogy Laci tele van aggodalmakkal. Maybe many times he don't want to get up from the bed. Lehet, hogy sokszor nincs is kedve felkelni reggel. Maybe many times he feel alone.
Lehet, hogy sokszor egyedül érzi magát. But if he know he need to repeat mantra to get some shakti from the gurus, De hogyha tudja, hogy mantráznia kell, hogy valami shakti kapjon a guruktól, he know, but he don't have enough power for to do. tudja ezt, de lehet, hogy nincs annyi ereje, hogy véghez is vigye. But if he's thinking in his childs, De hogyha ő a gyerekeire gondol, yajna power coming. a jaknya ereje vele lesz. Inside of his darkness, he start to repeat the mantra. Ebben a sötétségben, amiben találja magát, elkezdi ismételni a mantrákat. And he's thinking, this is for shed light to my children, not for me, because I'm very weak, but I want the best for them. Azt mondja magában, azért mondja, hogy fényt adjak a lányaimnak, a gyerekeimnek. Lehet, hogy magam miatt nem tenném meg, de miattuk mantrázok. When we do this for others, some prema seed start to be planted inside of us. Amikor ezt tesszük, akkor bennünk a préma magja elültetődik. They develop more compassion. One is stupid, silly disciple who want to share little bit knowledge to others than this intelligent disciple who is full of egoism, and he learned from the vanity of the recognition of other, of his greatness. Van az a tanítvány, aki lehet, hogy kevesebbet tud, de azt a kicsit is jó szívvel, együttérzéssel megosztja, és lehet, hogy ott van az a tanítvány, aki nagyon sokat tud, de csak az ego fényében, az önfürdőzésben tündöklik. Because the egoist vanish disciple who want to get the recognition of other, oh, is the more clever, he know many shastra, he repeat many mantras, oh, he's so high. But maybe he don't learn anything from the sacrifice of others, from the sacrifice mood for the benefit of others. He only want for the recognition of his dignity. Lehet, hogy az a tanítvány, aki rengeteg sastrát ismer, nagy tudással rendelkezik, de nincs benne ez az odaadás, együttérzés, hogy megoszta azt másokkal. But this disciple, he feel I'm the less one, but he have faith in to help others, and he thinking my only opportunity to rescue myself is I help someone. And he shared little bit knowledge sometimes in mantras. Please do repeat mantra with me. Sometimes in other kind of service. He cook well, thinking in others. He clean well, thinking in others. He is the more highest than the first. De az, aki azt gondolja, hogy én csak kicsi vagyok, keveset tudok, és az egyetlen lehetőségem az, hogy szolgálok, és úgy kapok, hogy átadom azt a kicsit, amin van másoknak, az igaz, ami néha abban nyilvánul meg, hogy jól takarít, főz. Ez a tanítvány, ez sokkal magasabb rendű. In the same place of Varanasi, one priest and one butcher live together. Ugyanazon a helyen, Varanasiban, egy helyen lakott egy pap és egy mészáros.
house with house, House with house. Összeért. closet with each other. Két ház egymás mellett. Many persons coming every day to the havans and the pujas of the priest forget blessings, receive blessings. Minden nap sok ember látogatta a papnak a házát a Havan szertartás miatt, hogy áldást kérjen. He was very reputed Brahmana. He was very reputed priest. Ő nagy tiszteletnek örvendő pap volt. He get a lot of fame and good name. Nagyon híres volt és jó nevű. He was very proud his way to sing in Sanskrit. Büszke is volt arra, hogyan énekel, recitál. He was very proud of his knowledge. Nagyon büszke volt a tudására. He was very proud because the people say you are a holy man. Nagyon büszke volt, mert az emberek azt mondták rá, hogy ó, milyen szent ember vagy. Close to him was a butcher. Mellette lakott a mészáros. No people appreciated him, also the customers. Ana apreciaba. Que ninguno. Hogy senki nem tisztelte őt, még a vásárlók sem. Because the people who eat meat, they want to eat meat, but they don't want to kill the animals because they say, oh, it's a horrible, terroristic act. Mert azok, akik húst tesznek, igaz, hogy húst tesznek, de elítélik azt, aki megöli az állatot. When they walking in the street, no people want to salute him. Mikor ő ment az utcán, senki nem köszönt neki. No people allow him to enter in any temple. Senki nem engedte neki, hogy betérjen a templomokba. But he was a butcher. De ő mészáros volt. His parents was a butcher from generations. A felmenői generációkra vissza mészárosok voltak. The door for to be different and for to do different act was closed forever. Számára az az ajtó, hogy ő mást csinálhasson, vagy más lehessen, nem volt nyitva. It's like a prostitute. The people use the prostitute, but after they don't want to join with them in any picture, or they don't want to celebrate it in the streets, because after they use it, they ban it. Ez olyan, mint a prostituált esete, vagy akiket az emberek használnak, de utána nem akarnak a társaságukban mutatkozni, eldobják őket. But the only thing he was, or the opportunity to learn, was the mantra Om Namah Shivaya. Az egyetlen lehetőség számára a tanulásra az volt, hogy hallgatta az Om Namah Shivaya mantrát. Because the priest, in his intention to Lord Shiva, love him and appreciated his sacrifice, say to Lord Shiva with a lot of energy, Om Namah Shivaya! Like Shiva was tough, and maybe Shiva need to listen him properly. Tehát az egyetlen lehetőség az volt, amikor hallotta a papot ordiválni, fennhangon, kiabálni, hogy Om Namah Shivaya, mert szerette volna, hogy az Úr meglássa az ő nagyságát, és elismerje őt. Mint hogyha Shiva süket lenne, és kiabálni kellene, hogy meglássa ezeket. Maybe Shiva is deaf. Lehet, hogy Shiva süket. For that, this Om Namah Shivaya coming to his house every day, and when he killed the animal, he feels sorry. He feels sorrow, but he wants to say, in the way to say sorry, he do
Om Namah Shivaya and cut the head of the animal. Ugye mészáros lévén ezt a mantrát hallotta mindig, és amikor a munkáját végezte, sajnálatot érzett az állatok iránt, és ezt úgy fejezte ki, hogy azt mondta, hogy Om Namah Shivaya. He don't know many things. He don't know any very single things about Shiva. Shiva's in the temple. The temple he's not allowed to enter, but he prayed to Shiva every day when he killed the animal and when he feel bad and something happened to his family. Ő nem tudott sokat Shiváról, nem volt ember, annyit tudott, hogy Shiva a templomban lakozik, ahova ő nem mehet be, de amikor meg kellett ölni egy állatot, akkor az ő nevét mondta. And something happened to his family. Ja, és hogyha valami történt a családjával, akkor rossz dolog, akkor is ezt a mantrát mondta. Because he trust in the famous Brahmana. Mert hitt ennek a híres brahmanának. He was very innocent person. Ő egy ártatlan ember volt. Innocent persons many times they are attracted by lights, brides, fame, reputation of others. Ezek a naív, egyszerű emberek sokszor vonzódnak a fényes, a híres, a csillogóhoz vonzódnak. By his face, he pronounced Om Namah Shivaya. Hát ezzel a hittel mondta ki az Om Namah Shivaya mantrát. And he was completely convinced, I'm a big sinner. After that, I'm going to the hell. Meg volt arról győződve, hogy én egy bűnöző vagyok, és halálom után a pokolba megyek. Both die at the same time because a big raining coming and destroy both houses together. Ez a két ember, ez nagyjából egyszerre halt meg, mert nagy esőzések indultak meg, és a két ház összeomlott. And because Lord Shiva is the Lord of who carry us to the darkness, to the light, to the death, to the life, was both in the presence of Mahadeva. Shiva az, aki elvisz bennünket a halálból a fény felé, a sötétségből a fény felé, Mahadévának a társaságában volt. And Mahadeva said, thank you, Bachar. You are allowed to enter in my Kaivalya, in my kingdom of heaven, and you enjoy the pleasure of to be in the grace of me, for to get a better birth in the next life, you become a Brahmana. Azt mondta Mahadeva a mészárosnak, hogy köszönöm szépen, te egy rendes ember vagy, akit beengedek a Kaivalyámba, a királyságomba, itt lehetsz a társaságomban, hogy aztán a következő életedben egy jobb születésed legyen. És because after that, if we collected a lot of grace of the Devas and the Gurus, we stay in a very purified state of consciousness who allow us to get a better rebirth in the next life. Mert a halálunk után, hogyha megfelelő isteni áldással rendelkezünk, akkor egy olyan tudatállapotban maradunk a következő születésig, ami lehetővé teszi, hogy a következő születésünk egyre jobb legyen. Priest was astonished. A pap teljesen meg volt lepődve. How the Bachar get the blessing of to enter in the Kaivalya and not in the Patala?
and get a better life, better person, like a Brahmana in the next life? How is possible? A pap az teljesen meg volt lepődve, mondván, hogy lehet az, hogy ez a mészáros, ez a Kálváriába fogja folytatni tovább a következő életszakaszát, nem pedig a patalában, a pokolban, és jobb következő élete lesz, mint egy brahmanának. He learned all his life if you follow your duty, do your prayer, and etc. You maintain it, your varna for the next life, and you get a better life, better birth, etc. Ő egész életében azt tanulta, abban hitt, hogy ha elvégzed a munkádat, hiszel abban, amit csinálsz, akkor egyre jobb és jobb életre teszel szert. And avoid to stay in the patalas for long or short time between life and life. És így tudod elkerülni, hogy az élet és a következő élet között egyre kevesebb időt tölts a patalában. And Mahadeva say, well, priest, who are you? Mahadeva megkérdezte a paptól, ki vagy te? I don't know you. Én nem ismerlek téged. Mahadeva, I am your servant. I am the priest who dedicated all my life to your glorify. Azt mondta a pap, én a szolgád vagyok, az egész életemet arra tettem fel, hogy üdvöző, glorifikáljam, dicsőítsem a nevedet. I am the main priest adhikari of all Varanasi. Én vagyok a legfelsőbb, az adhikari pap, egész Varanasiban. I am very reputed among all the priests and very well known of all the devotees of you in Varanasi. Tiszteletnek örvendő pap vagyok, mindenki ismer engem. I be your ambassador for more than 40 years, and thousands of people now they are part of your Ghana. Én jóga nagykövet vagyok, és több tízezer ember részese a te Gánádnak. Ghana means the associated ones of Shiva. Gána az Sivának a hadseregét jelenti. Mahadeva say, I never listen in these 40 years you say you live in my service. I never receive any mantras from you. Azt mondja Mahadeva, az alatt a 40 év alatt nem hallottalak, nem lettem figyelmes a te szolgálatodra. And the Brahmana was astonished and started to be angry. A Brahmana meg volt lepődve, és egyre mérgesebb lett. How is possible, Mahadev, you say that I dedicated complete my life to you? Mahadeva, hát hogy lehet ez? Hát egész életemet neked szenteltem. I'm the best of the servant. Én vagyok a legjobb szolgád. I'm completely dedicated to you. Teljesen neked dedikáltam az életem. Thousands of hours in your meditation and in your adoration. Több tízezer órát meditáltam és szolgáltalak. Please send one of your angels to Varanasi who ask about me. All people say, he's the great devotee of Shiva, your great devotee. És küld el az angyalaid közül
valakit, hogy megkérdezze Varanasiban, ki vagyok én, mindenki azt fogja mondani, hogy én vagyok a legnagyszerűbb. Mahadeva say, I'm sorry, but I never listen anything from you. Mondja Mahadeva, hát nagyon sajnálom, de én sajnos nem hallottam rólad. I live door to door, close to door to the Vacha. Azt mondja, a mészárosnak a szomszédja volt. And you know the Vacha and you don't know me? Ismered a mészáros, de nem ismersz engem? I know very well the Vacha. Ugye igen, jól ismerem a mészárost. I know very well his sufferings, Tudom jól a szenvedéseit. his discriminations, Ismerem, others. ismerem a diszkriminációt, hogy hogyan diszkriminálták mások. His apartheid continuously. Megkülönböztetés, apartheid. Apartheid. Hogy hogyan különböztették őt meg. And he received a very blessed Om Namah Shivaya many times in the day. Ő a nap folyamán nagyon sok Om Namah Shivayát mondott. I get a lot of blessings Om Namah Shivaya from him. Nagyon sok kivirágzó Om Namah Shivayát kaptam tőle. Om Namah Shivaya, the priest say. Azt mondja a pap, Om Namah Shivayát? He take this Om Namah Shivaya from me without the right to learn. Mondja, ezt tőlem vette el, anélkül, hogy joga lett volna ezt megtanulnia. Priest, one moment. Azt mondja, Mahadeva say, Mahadeva azt mondja, pap, várj egy pillanatot. this Om Namah Shivaya is my agama, is my tradition coming from me. Ez az Om Namah Shivaya, ez az én agamám, az én tradíciómból származik. It's coming from me. Ez tőlem jön. You stolen this Om Namah Shivaya. Te loptad el ezt az Om Namah Shivayát. You stolen my fame and reputation. Te loptad el a hírnevemet és a hírnevemet. You want to use me for your own name and reputation. Engem használtál a te önös céljaidra. You usurped my greatness. Megsértetted a nagyságomat. This is now I understand why only all your prayers in my name you recite. Most már értem, hogy azok az imák, amiket a nevemben mondtál, Never go out beyond your ego. soha nem jutott az egódon kívülre. For that you pronounce and you listen only. Te csak kimondtad, és te magad hallottad azt vissza. This is the reason. Because I don't receive in all your life one prayer from you. Ez az oka annak, hogy egész életed folyamán egyetlen ima se jutott el hozzám. You lose your adhikara. Ezért elvesztetted az adhikarádat, You lose your varna in your past, in your next life. elveszítetted a várnádat a következő életre. And you're reborn in the family of the Bacha. És a mészárosnak a családjába fogsz újjászületni. Because you dishonored the opportunity of to be real ambassador of God. Mert megszégyenítetted annak a lehetőségét, hogy igaz nagykövet legyél. Because you usurped the position of God. Megsértetted Isten pozícióját. And the bachelor, A mészáros, he reborn in your gotra. ő pedig a te gotrádba fog újjászületni. And he gets the opportunity to learn how to adorate me.
Ő megkapja azt a lehetőséget, hogy megtanulja azt, hogy hogyan dicsőítsen engem. Nobody who attended your Havanam Puja Senki sem azok közül, akik a Havanodon és Pujádon részt vettek, get any blessings from your Shakti. nem kapott áldást a te Shaktidból. The only blessing they get was from his face. His Az faith. áldás, amit ők kaptak, az a saját hitükből ered. It's a pity Sajnálatos ez. because we attended the pujas and havans from a priest, Mert részt veszünk a papoknak a pujáin, havanjain, for increase the Shakti of our Shraddha. hogy a sarádánkat, a hitünket növeljük. For increase the Shakti of our faith. De hitünknek a saktiát növeljük. But because you don't have any kind of faith in me, you can only faith in you, and also you use it in me and my knowledge and manipulated others. De mivel nem hittél bennem, csak a saját magadban hittél, és ezt használtad másokkal szemben, They get only the blessing according to his own face. Ezeknek a híveknek a hite csak is azáltal növekedett, amilyen hitük nekik volt, saját But hitük. all the animals the butcher kill in my name, De mindazok az állatok, amiket a mészáros megölt a nevemben, they be free from many births in animal state, and they born the next life humans. ők megszabadulnak az állati mi voltukból, a következő életben emberi testet fognak ölteni. And Brahmana, never forget, És Brahmana, ne feledd soha, I'm named Ashupatinata, az én nevem Pashupati-nata, the Lord of all the insignificant nothing ones. Én vagyok az ura azoknak, akik semmik és nincstelenek. The Lord of all the animals, no intelligence, ugly people, bad people, who the society they don't want, but if they have faith in me and in love to single one, and they share the prayer to them, I accepted them, and in the next life they reborn much better. Mindazok, akik nincstelenek, tudatlanok, semmik, állatok, rossz emberek, bűnözők, hogyha csak egy dologban hisznek, ők hozzám tartoznak, és így segítek nekik a következő életben emberré újjászületni. For that, and in the grace of God, all we have hope and possibilities. Így az Isten kegyelme által mindenki előtt ott áll a lehetőség. Also, if we are very ignorant, Még akkor is, hogyha tudatlanok vagyunk. we need to be humble and sincere with full of gratitude. Őszintéknek és Humble and sincere with full of gratitude. szerényeknek és tisztelettudóknak hálával kell fordulnunk. Hálával kell rendelkeznünk. But if we are arrogant Ha arrogánsok vagyunk, and we want to kidnap God, és szeretnénk elrabolni az Istent, and we want to be receive the honor and reputation, the recognition like the Instagrammer people,
Szeretnénk ellopni az ő hírességüket, mint hogyha Instagramon mutogatnánk. God ignored completely us. Isten figyelmen kívül hagy bennünket. And we lose completely our life, also of religious life. Elveszítjük az életünket, a vallásos életünket is. For that, they are no more superior than the humble, sincere, with full gratitude. Tehát nincs magasabb annál, vagy előrébb való, mint hogy valaki őszinte, szerény és hálával teli. I ended my satsanga with you with the words of Ramakrishna Paramahansa. A satsangát Ramakrishna Paramahamsa szavaival zárom. Ramakrishna teach his disciple the broom sweeping all the dust, but unfortunately they need someone to clean him. Azt mondja, a seprő megtisztít mindenféle portól és piszoktól, de kell valaki, aki megtisztítja a seprőt. For that, education of anyone, in the education of anyone, Tehát bárki neveltetésében, also a child, legyen szó gyerekről, in the service of anyone, bárki szolgálatában, our sincere humbleness with gratitude to us. A mi őszinteségünk, áldozathozatalunk, szerénységünk és hálánk előbbre visz bennünket. And slowly in a hidden way, the gods built a better future for all of us. És szép lassan az Istenek egy jobb jövőt szőnek nekünk, építenek. Sometimes person who say, I don't love anyone, Néha azt mondják, hogy én nem szeretek senkit. they start to love. I want black diamond. Bemutatom nektek fekete gyémántot. And Gánko. and Na ez az. and with this love, they have each others. Ők számíthatnak egymásra. Immediately we start to learn some things. Egyből tanulunk valamit. We start to be better when we start to love animals, and we learn from the love to the animals. Maybe we love much better ourselves. Amikor elkezdünk állatokat szeretni, akkor mi is jobbakká válunk, és lehet, hogy magunkat is jobban szeretjük. Tanko. They play together a lot. Nagyon sokat játszanak együtt. Cukis. Yes.
Nagyon jó. You look like a wizard with a black cat. How old is he? Is he 3 months? 3. Oh, my Aha. Ja, ez szeretik. 3 hónapos. Belecsimpaszkodni. Ganko. Give me Ganko. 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 És azt jelenti, hogy makacs. Ganko. Ganko. Kis patikány. Na, már Juki már nézi. Nagyon éles. Kis picike. Ganko. Szia! Ő az, akit ott kaptak januárban, februárban, amikor meghalt előtt egy másik kutyus is helyette. Felemeli a kis fülét. Akkor a füle. Bueno, I hope you understand my message. Humbleness, Az üzenetemet. sincerity, and gratitude transform our life. Alázat, hála, és mindig Őszintesség. őszintesség, alázat és hála átformálja a természetünket. And many times the best way to rescue ourselves is to try to rescue others. Nagyon sokszor ahhoz, hogy megmenekítsük magunkat, úgy tudjuk megtenni, hogyha másokon segítünk. This is the way, the path of karunam, the path of compassion. Ez a karunam útja, az együttérzés útja. For that, I want to refocalize it to you again in the reason why Swami Shankaratilaka start his definition of the relationship with his guru and the nature of his guru with you are the avatar of compassion, full of love, with the nature of the servant. Ezért volt az, hogy Swami Shankaratilaka így ábrázolta a mesterét, hogy ő Full of love, ő az, aki tele van szeretettel, együttérzéssel, Hanuman megtestesítője, aki a szolga. the nature of the servant, Szolga természetét hordozza, full of love, tele szeretettel. and incarnation of compassion. Ő a együttérzés inkarnációja. With your permission, now I want to start to my breakfast. Akkor engedélyetekkel fogok reggelizni most. We transformed our breakfast in brunch Ami igazából egy brunch lesz, because we have yesterday at night the idea to come in early to take a breakfast together in the Dharmalaya ashrama. mert este későn azt gondoltuk, hogy majd együtt reggelizünk ma, But because you know time is more evanescent than the smoke of agarbati. hogy az idő az hamarabb elfoszlik, mint az agárbat, a füstölőnek a füstje. In the ashramas, time is nothing. Az asramokban az idő még relatív. By the grace of God, they are one place, the time don't rule at us. Ez legalább egy hely, ahol az idő nem uralkodik rajtunk. Thank you very much, Gurudeva. Muchas gracias. Pranam Gurudeva, muchísimas gracias. Satgurunatha Maharaj ki. Jaya! Jai. Jara, Gurudeva. Jara, Hara.
Mahadev Sitaram. Ten cuidado cuando ahora dejas de Vamos para guardar la grabación. y me lo mandas, por favor, el link. Sí. Dirá detener y después dirá, bueno, algo así como esto, por guardarlo, ¿no?